A szuperbarátok csapata, ő itt Tudor. Az ő szuperereje a bölcsesség. Domi mindig kedves és gondoskodó. Az ő ereje a jószívűség. Erik nagyon okos. Gyorsan talál megoldásokat. Viktor érzi, hogy mások mit éreznek. Őnek empátiája van, Emma nagy szívvel szereti adni a szeretetét. Egy nap a faluban megjelent egy nagy szomorú medve. Tudor azt mondta, nézzük meg, mi bántja. Domi nyugodtan odament és mosolygott a medvére. Erik ötlete, talán a medvének szüksége van egy házra. Viktor a medve szemébe nézett és azt mondta, biztonságban vagy. Emma odanyújtott neki egy virágot és azt mondta, szeretünk. Együtt elkezdték építeni a medvének a házikót. Tudor megtervezte a háztervét. Erik talált fát és szögeket. Domi szívekkel díszítette az ajtót. Viktor hozott egy puha takarót az ágyhoz. Emma meleg süteményt készített az új barátnak. Amikor minden elkészült, a medve boldogságában sírni kezdett. Köszönöm, mondta a medve kedves hangon. A gyerekek tapsoltak és táncoltak vele. Tudor azt mondta, a bölcsesség vezetett minket. Domi azt mondta, a jószívűség nyitotta meg a medve szívét. Erik azt mondta, az ötletek segítettek. Viktor azt mondta, az empátia összekötött minket. Emma azt mondta, a szeretet tette lehetővé mindezt. Így vált a csapatuk példaképé az egész falu számára. Azóta bárki, akinek segítségre volt szüksége, tudta, kihez forduljon. Ha tetszett, kérd anyától vagy apától, hogy nyomjanak egy lájkot és iratkozzatok fel. Folytassuk a mókát.